Egy nagyon jó csapat ellen játszottunk egy döntetlent. Jó is játszottak, jó játékosokkal voltak tele, fiatalok voltak, gyorsak voltak. Nagyon nehéz volt ellenük játszani. Ugye a taktikánk része az volt, hogy ne adjunk nekik olyan területet, amiben jók és jól tudnak és gyorsan tudnak játszani. Sajnos az első fél időben ki tudtak bújni egyszer is, aminek gól is lett a vége. A második fél időben mi is meg tudtuk mutatni, hogy mi is jól tudunk kontrázni, aminek kiállítás és gól lett a vége. Igazságosnak érzem a döntetlent, annak ellenére, hogy itt is, ott is eldöntettük volna a meccset. És még annak ellenére is igazságos, hogy egy emberre többen voltunk a második félidőben.